Béka megmentése. Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer két jó barát, Teknős és Béka. Sokat pihentek együtt a napfényes tóvizén. Ilyenkor Béka felmászott Teknős páncéljára, együtt napoztak, jókat beszélgettek, és amikor csak kedvet kaptak, kirándulásokat tettek a tó környékén. Egy ilyen kirándulás alkalmával Teknős és Béka felfedeztek egy lakókocsit. Kíváncsiak voltak, miért van itt a tóparton, ezért a közelben maradtak és figyeltek. A lakókocsiban egy család lakott, egy kislány és egy kisfiú a szüleikkel. Sokat fürödtek a tóban, napoztak a nyári napsütésben, horgáztak, beszélgettek és sétáltak a tópartján. Este pedig behúzódtak a lakókocsiba, és eltűntek a két barát szeme elől. Ilyenkor mindig valami különös dolog történt. A lakókocsi ablaka furcsán, színes fényekkel kezdett világítani. Béka olyan kíváncsi lett a furcsa villogásra, hogy összeszedte a bátorságát, és odaugrált a lakókocsihoz. Felmászott az ablak elé magasodó bokorra, és bekukkantott. A gyerekek éppen színes, mozgó képeket néztek, amiknek még hangja is volt. Béka később a gyerekeket hallgatva megtudta, hogy ilyenkor mesét néznek a tévében. A mese nagyon érdekes volt, ezért Béka minden este visszatért, és az ablakból nézte az esti mesét. Másnap pedig elmesélte Teknősnek, mit látott. Egy idő után azonban máshol sem tudott brekegni, csak a tévében látott mesékről. Annyira tetszettek neki a mozgó fényes képek, hogy sokszor csak ült a lakókocsi ablakába nyúló ágakon, és türelmetlenül várta, hogy a család bekapcsolja a televíziót. Egyre kevesebbet játszott és kirándult Teknőssel, aki ettől nagyon szomorú lett. Béka pedig egyre jobban unatkozott, amikor nem nézhette a mesét. Elhatározta, hogy amikor nyitva lesz a lakókocsi ajtaja, akkor beugrál és bekapcsolja magának a mesét. Már azt is kifigyelte az ablakból, hogy hogyan kell. Másnap reggel nyílt is az ajtó, Béka pedig hopp, beugrott a résen. A gyerekek és a szüleik vidáman szaladtak a tóba fürödni, és becsukták maguk mögött az ajtót. Béka nagyon boldog volt, végre annyi mesét nézhetett, amennyit csak akart. Bekapcsolta a tévét, és csak ült, és sorra nézte a meséket. Annyira izgalmas volt, mennyi történet, de jó lesz elmesélni Teknősnek, sőt, akár meghívhatná Teknőst is, hogy együtt nézzék a meséket. Béka el is indult az ajtó felé, hogy megkeresse a barátját, de az ajtó már zárva volt. Sehogy sem tudott kijutni, így hát felmászott az ablakba, hogy lássa, mi történik odakint. Talán integethetne Teknősnek, hogy segítsen neki. Amikor azonban kikukkantott, Teknős nem látta őt. Hiába lengette kis úszóhártyás Béka lábait, senki sem figyelt rá. Senki sem figyelt, mert mindenki nevetve játszott a tó hűs vizében. A gyerekek észrevették a vízen napozó Teknőst, és kíváncsian kukucskáltak felé. Tetszett nekik az aranyos állatka, szerettek volna játszani vele, ezért salátalevelekkel próbálták magukhoz csalogatni. És mivel Teknős nagyon szerette a salátát, hát odaúszott a gyerekekhez, aztán együtt játszottak és nevetgéltek. Béka nagyon szeretett volna velük játszani, és ráadásul egyre melegebb volt a lakókocsiban. Annyira vágyott már ki, de sajnos senki sem vette észre. Talán, ha hangosan brekegne, azt Teknős meghallaná. Jó nagy hanggal rázendített. Brekeke, brekeke! Aztán újra és újra, minden egyszer csak Teknős hallgatózni kezdett. Hiszen ez az ő barátja Béka. Talán végre játszani szeretne vele? A hang irányába indult, a gyerekek pedig kíváncsian követték. Teknős észrevette Békát, aki még mindig az ablakban csápolt a kis lábacskáival. Ó, jaj, segítenem kell neki, gondolta Teknős. Amilyen gyorsan csak tudott, kiúszott a tópartjára, és meg sem állt a lakókocsi küszöbéig. Talán be szeretne menni? Tanakodtak a gyerekek. Nyissuk ki az ajtót, lássuk, mi történik. S ahogy az ajtót kinyitották, a fáradt Béka ugrált ki rajta. Végre megmentették. Béka rögtön Teknős hátára mászott, és elhatározta, hogy
soha többé nem néz ennyi tévét. Inkább játszani és beszélgetni szeretne a barátjával a fényes napsütésben, a hűs vízben, és kirándulni is szeretne, és ugrándozni a nádasban, megismerni a gyerekeket, és persze titokban abban is reménykedett, hogy az ő számára is tartogatnak egy kis elemúzsiát. Köszönöm, teknős, mondta Béka a barátjának. Köszönöm, hogy megmentettél, és köszönöm, hogy soha többé nem kell unatkoznom, mert veled mindig jól érzem magam. Teknős elmosolyodott, és boldogan cammogott vissza a tóba játszani a legjobb barátjával. Vége.